Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom, hogyan zajlik a cégünkhöz való bejelentkezés folyamata. A jelentkezéstől az elméleti oktatáson át egészen a munkakezdésig. A cégünk jelentkezési weboldalát az alábbi linkre kattintva érhetitek el. A linket természetesen megtaláljátok a leírásban is. Amikor megnyílik az oldal, a Jelentkezz most gombra kattintva a következő felület fog megjelenni. Ezen a felületen töltsétek ki a kérdőívet, majd amikor ezzel megvagytok, a Jelentkezem gomb segítségével küldhetitek el nekünk. Ezt követően irodánkból 48 órán belül keresni fogunk titeket, és elmondjuk a részleteket, bekérjük a szükséges okmányaitokat, és megbeszélünk egy beléptetési időpontot. A beléptetési hét során már személyesen meg kell jelennetek a telephelyünkön, Zalaegerszegen. Amennyiben messzebbről érkeztek, vasárnaptól szállást biztosítunk számotokra, hogy kényelmesen felkészülhessetek a hét eseményeire. Hétfőn munka és tűzvédelmi oktatással kezdünk, majd sor kerül az okmányok ügyintézésére, a munkaruhához szükséges méretek levételére, valamint az elméleti oktatás első részére. Kedden folytatódik az elméleti képzés, és ezen a napon zajlik az üzemorvosi vizsgálat is. Szerdán ismét elméleti oktatás vár rátok, amely során további fontos szakmai ismereteket sajátíthattok el. Csütörtökön egyeztetésre kerül sor a vezénylőkkel. A segédgépjárművezetők ekkor kezdik meg a gyakorlati oktatást, míg a gyakorlattal rendelkező gépjárművezetők kiutaznak és megkezdik a munkát. Természetesen ezt előre egyeztetjük veletek, hogy ti már így készülhessetek a munkára. Pénteken folytatódik a gyakorlati oktatás, amely elsősorban a nyerges ponyvás szerelvény bemutatására fókuszál, kívül és belül egyaránt. Megismerkedünk a pótkocsi működésével és a rakományrögzítés alapjaival is. Ha még nincs nemzetközi tapasztalatod, ne aggódj! Mi minden támogatást megadunk, hogy magabiztosan indulhass el a pályán. Nálunk a kezdő gépjárművezetők teljes körű betanításon vesznek részt. Kényelmes, modern és segítőkész környezetben a tanulási folyamat egy többnapos gyakorlati oktatással indul a zalaegerszegi telephelyünkön. Itt bemutatjuk cégünk működését, megismerkedsz a vezetési és pihenőidőkkel, a takográf kezelésével, a gazdaságos üzemeltetéssel, valamint a nemzetközi fuvarozáshoz szükséges okmányokkal és dokumentumokkal. Ezután jön a vezetési gyakorlat nyerges szerelvényen, szintén a telephelyünkön. A munkavégzés helyszínére, a Lambaki telephelyünkre céges buszjáratokkal juthatsz el, teljesen díjmentesen. A buszok Zalaegerszegről és Gyárról indulnak, így kényelmesen eljuthatsz a kiindulási pontra, ahol találkozol majd a betanító kollégákkal, akár kezdő, akár tapasztalt gépjárművezető vagy. A kezdők számára ezután indul a több hetes teljes körű betanítás, ez 4 kézben zajlik egy tapasztalt kollega mellett, aki mindenben a segítségedre lesz, megválaszolja a kérdéseidet és hasznos tanácsokkal lát el.
A célunk az, hogy a végére magabiztosan, biztos kézzel tud kezelni a járművet, és teljesen felkészülj a nemzetközi munkára.